Szia, édesem. Jól van, egyél. Jaj, de pincsi. Jaj, de pincsi. Ez az. Milyen ügyes. És ebbe is elfáradod? És akkor hogy nem fáradol ebbe a nagy kalimpálásba állandóan? Nem kalimpál, most egy 10 perccel jött föl. Igen, na az jó. Teljesen nyugodtan Az nagyon jó. Kapcsolom, szeretnék utána is megpakolni. Ezt apukájától örökölt, akkor majd én csak hason tudok. Jaj, pincsi. És most mit kap enni, ilyen cukros? Nem, ez tápszer, ilyen nagyon pici babáknak való. Édesem, jó étvágyat. Nagyon ízlik neki. Nagyon ügyes vagy, Lilian. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes. Drágám. Hihetetlen. Mindjárt elfogy. Nem úgy tűnik, mint az, aki elfáradna. Még dupla adag is jöhet. De szerte. Jaj, de ügyes. Kicsi. Egészségedre. Kis picurka. Tényleg pelenkát azt hoz, ugye 2 napja hoztunk, de majd szólnak, hogy mikor kell hozni, vagy rendben. Azt sem fordítom. Jó. Jó, Bibi fogadta most. Kicsi, mehet fordulsz pocira, jó? Hallom, szeretsz aludni úgy poci. Apu is nagyon szeret. Jaj. Édeském. Apu is nagyon szeret így aludni pocin. Most nem feltétlenül csak most erre, mert mindig azon az oldalon fekszik. Nem, hogy a fejelre is van. Édesem. Édesem. Diktafont majd elkiratjuk, mert akkor megpróbáljuk úgy, hogy felveszünk egy egész órát. Az jó. Vigyázzanak. Ahogy is ugadom, már egész délelőtt mennek ki. Most kicsit gondoltam, hogy szünetelünk délután. És így aludt egész mostanáig, míg anyuka láttam. Tessék? Ja, nyugodtan. Dehogy is nem. Édesem. Nagyon ügyes vagy. Akkor úgy néz ki, megszokta ezt a kis világot.